2015-ben több ágazatban is lesznek béremelések. Elindul a fegyveres és rendvédelmi életpályamodell, amelyre 44 milliárd forintot biztosít a kormány. Első ütemben 2015. júliusában átlagosan 30%-kal nőnek a fegyveres és rendvédelmi dolgozók bérei. Emellett a kormány új lakhatási támogatási rendszert is ki fog dolgozni számukra. 2015-ben is folytatjuk a pedagógus béremelést. A tavalyi átlagos 30%-os béremelés után 2017-ig minden évben, így 2015-ben is emelkedik a pedagógusok bére, átlagosan 4-5%-kal. Az egészségügyben dolgozók is számíthatnak a kormányra jövőre. Már negyedik éve több lépcsőben zajlik az egészségügyi dolgozók béremelése. A statisztika ma a KSH legfrissebb harmadik negyedéves statisztikáját tette közzé, és ebben valóban az látszik, hogy immáron több mint 10 hónapja folyamatosan nő Magyarországon a foglalkoztatás. 4 millió fölött vagyunk, ugye a foglalkoztatás hál' Istennek 2010. augusztus óta nő, de 4 millió fölé gyakorlatilag az elmúlt 10 hónapban sikerült menni, és úgy tűnik, hogy ezen a szinten sikerül is megragadni, ami nagyon-nagyon nagy eredmény, hiszen 22 éve nem volt erre egyébként példa. És különösen jó hír az, hogy nem csak egy-egy térségben, régióban javul a foglalkoztatási helyzet, hanem általánosságban azt tudjuk mondani, hogy szinte minden régióban Magyarországon nő a foglalkoztatás, és szinte valamennyi korcsoport tekintetében. Különösen jó a helyzet a gyengébbik, nem a hölgyek tekintetében, hiszen ha megnézzük az adatokat, akkor azt látjuk, hogy 92 ezerrel dolgoznak többen, mint tavaly. A foglalkoztatottak száma meghaladja az 1 millió 900 ezer főt, ilyen gyakorlatilag mióta a KSH mér 1992 óta nem fordult még elő.